Miért, mi kell? Ja. Mire vagy kíváncsi? Zsuzsi barátom. Ja, nem nagyon látom. Hát, működik. Mire vagy kíváncsi? A gróf úr hogy mutatkozik be? Arra, hogy igen, kérem. Tessék, parancsoljon. Igen, gróf Kárpáti Miklós, ügyvezető igazgató vagyok, igen. Hogyne kérem? Hogyne, a Mercedes gyárban dolgozom. Szükségem van emberekre. Persze, természetesen szállást is, igen, mindent. Én biztosítom a szállást is, hogyne. Gépkocsit biztosítok, és vannak megfelelő szerszámaim. Agolyam a fúrógép, és agolyam a flexel dolgozunk, amely a Tesco-ból lesz véve. 3 darab barkácsgép, és 8000 forint volt a 3 darab. Tehát ez megfelel a cégnek. Köszönöm, várom hívását, uram, és várom, hogy jöjjön. Ezt be kell menni majd megnézni, Józsi. Ez sikerült? Szerintem igen.